Ja, maga tudta, hogy egy 4 mérföld hosszú csőrendszer van a hasában? Tessék? Tudott róla, hogy egy 4 mérföldes csőrendszer van a hasában? Nem, ezt nem tudtam. Még szerencse, hogy itt vagyok. Szóval 4 mérföldnyi cső van a hasában, szorosra összegöngyölbe. Muszáj, hogy szorosra legyen göngyölbe, különben nem férne be. Persze nem akármilyen anyagból van ám a cső, hanem egy speciális anyagból, amit bélnek hívnak. A beleket nagyon szorosra össze lehet ám göngyölni, ezért fér bele olyan sok a hasába. Magát nem érdeklik a belei? Hát, nem különösebben. Ez hiba. Nagy hiba, mert a belei nélkül nem tudna emészteni, és akkor elég hülyén néz neki. Akar látni egy képet a beleiről? Van itt egy kép a beleiről. Persze nem a maga beleiről, ha csak nem maga volt a fotómodell. De maga nem lehetett a fotómodell, mert ahhoz előbb meg kell halni. Igazán? Igen, úgyhogy ez nem valami jó foglalkozás, mármint a bél fotómodellkedő. Nincs nagy tülekedés iránta. Látja? Látja, milyen nagy utat tesz meg, amit megeszik? 4 mérföldet, 1 mérföld per óra sebességgel. Ebből következik az az érdekes adat, hogy az étel sohasem kerül igazán frissen a hasába. Nagyszerű. Nem, uram, ez egyáltalán nem nagyszerű. Mondok magának egy érdekes adatot a bálnáról. Tudta, hogy a bálna nem hal, hanem rovar, és hogy banánnal táplálkozik? A bálna rovar. Hát, ekkora badarságot még életemben nem hallottam. Tudom, csak viccből mondtam. A bálna nem rovar, dehogy is. A bálna az úgynevezett veszélyeztetett állatfajok közé tartozik. Engem nem érdekelnek a veszélyeztetett állatfajok. Szeretném, hogyha minden veszélyeztetett állatfaj eltűnne a föld színéről. Ha nekem ne öljenek azzal, hogy a bálna intelligensebb, mint az ember. Ugyanis a bálna iszonyatosan ostoba. Mondja, tud említeni akár egyetlen bálnát, amelyiknek a lemeze fölkerült volna a slágerlistára? Semmilyen művészi értéket nem produkálnak, csak egy valamit produkálnak folyamatosan, egy csomó másik bálnát. És nem esznek semmi mást, csak planktont. Na, ezt nevezik egyesek intelligensnek. Mondja, el tudja képzelni, hogy tegyük fel ön, úszik odalenn az óceán mélyén tátott szájjal, és a plankton meg csak áramlik befelé. Igen, ezt el tudom képzelni. Igen, és ezt tetszene magának. Szeretne sodródni odalenn, úgyhogy még lélegezni sem tud a víz alatt. Hát, annyira hülye a bálna, hogy mindig föl kell jönnie a felszínre, hogy kilövelje a vizet. Na, mondok magának inkább egy érdekes adatot a fenyőfáról. Nem tudom, tudta-e, hogy a fenyőfa másodpercenként 300 000 kilométert tesz meg? A fenyőfa másodpercenként 300 000 kilométert? Ja, nem. Ezeket mindig összekeverem, mert egymás után következnek az adattáramban. Micsodák? Hát a fenyő, meg a fény. Érdekli a véleménye? Maga az egyik legunalmasabb, legszürkébb, legsótlanabb, legérdektelenebb, legelviselhetetlenebb, fárasztó barom, akivel valaha is találkoztam. Ez tény? Igen. Egy újabb érdekes adat. Én vagyok az egyik legunalmasabb, legszürkébb, legsótlanabb, legérdektelenebb, legelviselhetetlenebb, fárasztó.